Sziasztok! Ez itt a She Said Switzerland legújabb adása. Ma egy nagyon jó témát hoztam, bár minden héten ezt mondom, de ma az anyaságról lesz szó, és annak kihívásairól itt külföldön. És szerintem ez nem csak külföldre specializálódik, hiszen aki Magyarországon anya, neki is ugyanúgy nagyon sok kihívással kell szembenéznie nap, mint nap. Ezek közül 2 az, ami szerintem kifejezetten érdekelhet mindenkit, az egyik a szoptatás, a másik pedig az alvás, ami megnehezítheti az anyák életét. Ebben ma egy szakértő lesz segítségemre, aki ugyanígy megküzdött ezekkel a problémákkal. Ő nem más, mint Bohácsné Pintér Edit, és a szakértelmével együtt segít nekünk kibogozni ezeket, valamint saját életéről is mesél. Nos, a mai témánk az anyaság kihívásai külföldön, és azt hiszem, hogy ez nem csak külföldre értendő, hanem ugyanúgy, ha valaki Magyarországon anya, körülbelül ugyanezekkel a kihívásokkal találkozik, mint például a szoptatási nehézségek, vagy az alvási nehézségek, ami egy nagyon jó téma, és te, mint szoptatási és alvás tanácsadó, mind a kettőben tudsz segíteni. Mik a tapasztalataid, hogy az édesanyáknak mik a legnagyobb félelmeik mondjuk a szoptatással kapcsolatban? Hát, szerintem a legnagyobb félelmük az anyukáknak az, hogy nem lesz teje, vagy nem tud szoptatni. Ez a 2 általában. És én azt is látom, hogy még vagy a szülés előtti időszakban, hogy nem is nagyon fordítunk rá, legalábbis én sem fordítottam az első gyereknél a terhesség alatt arra, hogy most ebben kutakodjak, hogy ez hogy fog működni, meg mi lesz, mert annyira gondoltam, hogy hát ha nem működik, akkor tápszer, és akkor ennyi. Ez így benne volt a fejemben, mert hogy nálunk a családba senki nem tudott hosszan szoptatni igazából, meg a környezetemben sem. Szóval nekem így nem volt benne a világomban az, hogy én hú de sokáig fogok szoptatni. És nekem is a legelső problémáim ez a hogyan rakjam föl, hogy fog állni, fáj, nem fáj, miért fáj, ezt senki nem mondta, hogy fájni fog, meg hogy ennyire. Ez biztos. Igen, és hogy én hónapokat jártam, nyomoztam utána, hogy lesz ez az, hogy nem fáj, mert láttam a videókon, hogy hát másoknak nem fáj, hát akkor nekem miért fáj, és mondják, hogy ez nem normális, hogy fáj, mert akkor valami nem jó, és hogy nekem azért nagyon sokáig tartott az elején, mire erre így rájöttünk. És én azt gondolom, hogy óriási információ hiány van ezzel a témával, mivel a generációk nem is látják azt, mert mindenki eldugva szoptat, és hogy valahol megítélendőnek is gondolják sokan azt, hogy az anyuka szoptat, legyen egy park, vagy akárhol, és ez miatt, hogy nem is látják a fiatal lányok, vagy a nők azt, hogy kell szoptatni, meg hogy ez miért van, meg hogy mikor kell, hogy nem csak reggel, délben, este, amikor eszik a gyerek, akkor ez így akkor van. Én azt gondolom, hogy ez a legnagyobb, ami az információ hiány miatt van. De az anyukáknak pedig a kérdései mindig ezek szoktak lenni, ez hogy lesz tejem, meg hogy tudom növelni a mennyiséget, mit kell ahhoz szedni, hogy több tej legyen. Igazából ezek szoktak lenni az első kérdések. Itt Svájcban, hogyha terhes lesz ugye egy nő, akkor hogy látod őt, mennyire informálják erről, hogy miért fontos a szoptatás egyáltalán, ösztönzik-e arra, hogy természetes úton táplálja majd a gyermekét? Hát ez így több több oldalról tudok neki indulni, mert hogy hát ugye az anyukák, akivel kapcsolatban vannak, az a nőgyógyász általában. És itt Svájcban az van, hogy ugye lehet menni a kórházba akárkihez, vagy lehet ugye privátban saját nőgyógyászod, akihez ugye kiválasztottad és elmehetsz. Úgymond erre a betegbiztosításban lehetőségünk van, hogy választunk, hogy hova megyünk. És azt gondolom, hogy ott a szoptatásról a nőgyógyász nem fog beszélni olyan de sokat, meg nem is nagyon tudnak. Én azt gondolom, hogy ezt is azt hiszik az anyukák, hogy a szoptatás egy olyan dolog, hogyha beszélnek egy hebamméval például, akkor ő is tökéletes választ fog adni, vagy beszélnek egy nőgyógyásszal, aki szintén megkérdezik, hogy ez hogy működik, és akkor esetleg ő is mond valamit, de hogy alapvetően ez is egy külön szakma, meg hogy persze a hebammék is, meg a dúlák is kapnak szoptatási
oktatást, hogy ezt hogy kell támogatni, és hogy kell jól, természetesen, de nekem a tapasztalatom az, hogy az első helyben még például onnan csúszott el nálunk a szoktatás, hogy rossz tanácsokat kaptam, régi elavult tanácsokat, ami ma már úgymond nem állja meg a helyét, például az időre, hogy 15 percig legyen csak cicin, és aztán váltani kell, és aztán a másik oldal, és aztán tovább nem szabad, mert akkor a baba aludjon el inkább cici nélkül, és nálunk ez óriási, hát ilyen idegrendszer túltelítődés, vagy nem is tudom pontosan, hogy mit okozott, ami nem tudott lenyugodni annyira, amennyire ő szeretett volna. És nálunk például az esték azok, ez a este 8-9-től 11-ig ordítással teltek. Mert ugye nem adtam oda, mert hát ugye az fájt is, persze, akkor még az első alkalommal, de hogy mi nagyon sokat küzdöttem ezzel, hogy próbáltam megfelelni annak, amit mondanak, és hogy úgy csináljam, és aztán akkor indult el bennem, hogy akkor keresgettem a megoldást rá, hogyha másoknak működik könnyen, és láttam videókat, hogy ez működőképes, akkor ez nekünk hogy fog működni, vagy hogy lehet ezt úgy csinálni, hogy ne azt mondjam, hogy na, én ezt soha többet, és hagyjuk ezt békén. Igen, és ez elnézést, hogy a szabadba vágok, de ez egy kardinális pont, hogy egyébként hogyan tegyük a szoptatást egy olyan élményé az anyukának, hogy ne azt mondja, hogy én ezt soha többet nem csinálom. Igen. És valahol akkor ez itt csúszhat el. Igen, mert ugyanúgy, mint a szülés is szerintem egy ugyanilyen téma amúgy, hogy nagyon sok múlik a felkészülésen, az információn, hogy ki mennyi információt kap, és ez nem csak az utána olvasgatás, hanem mint például egy dúlai támogatás. Én azt gondolom, hogy én mindenkinek receptre kiírnám, szóval ezt így kötelező biztosításba beletenném mindenkinek, hogy mint a nőgyógyász, hogy fizetve legyen, hogy az embernek legyen egy dúlája, és ezt nem csak itt, hanem Magyarországon és mindenhol, mert hogy ilyen testi-lelki támogatást senki nem ad a szülés mellé igazából, mert az anyukák teljesen egyedül vannak, és a szoptatás is ugye ugyanez a történet, hogy ott vagy benne a gyermekágyba, a gyerek a kezedbe, aki ordít, és azt se tud, mit csináljál vele. Az ember erre azt hiszi, hogy föl tud készülni, de nem. Soha. Komolyan nem, tényleg. Hát igen, de hogy ugye ez is attól függ, hogy van egy dúla, azért valamennyire föl tud készíteni például, vagy egy jó szakember, aki tud támogatni. Viszont amikor benne vagy a helyzetben, az mindig más. És én nálam a 2 gyerek is teljesen más volt a szülés utáni időszak, a szoptatás is az elsőnél. A nem volt tejjel küzdöttünk, meg a fájással, a másodiknál meg a túl sok tejjel küzdöttünk. Úgyhogy nekem ez így minden megadatott így ebbe a 2 részébe, meg a másodiknál olyan is volt, hogy hát egy nem tervezett terhesség volt a második, úgymond. Hogy terveztük, hogy szeretnénk másodikat, de hát nem pont akkor, és nem pont úgy. És hogy én úgy éreztem, hogy most még nem kellett volna, még jó lett volna egy kicsit várni. Na és nekem ez végig kísérte a terhességet és a szoktatást is. Mert hogy lelkileg bennem volt egy ilyen, hogy most akkor ezt megint újra kell kezdeni, most akkor megint kezdjük ezt az egészet, és ha lelkileg az ember mellett nincs ott egy dúla társ, például, mint nekem, aki rálát erre az egészre, és tud támogatni abba, hogy akkor ezt hogy fogom tudni feldolgozni, elengedni, megoldani. És a szoptatás is ugyanez a dolog, hogy ennek is millió egy verziója lehet. Valakinek nagyon könnyen megy, és semmi gondot nem fog okozni az első pillanattól kezdve, de a legtöbben én azt gondolom, hogy pont a másik kategóriába tartoznak. Hogy nincs is információjuk. Igen, sokaknak az is gondot okoz, hogy egyáltalán hogy tegyem oda a babát, hogy nem fog sérülni, hogy lesz neki kényelmes, hogy nekem kényelmes, és akkor így egy csomó kérdés felvetődik. Most jön, nem jön, eleget ivott, ugye? Igen. Mert nem tudod mérni úgy, mint a tápszert. Tehát, hogy igen, ez itt egy nagyon rizikós dolog, ezt saját tapasztalatból tudom, szóval én is aggódtam, hogy nekem eleget teszik. Igen. Vannak anyukák, akik ugye el is csúsznak ebbe az irányba, és ugye megy a mérlegen való, minden szoptatás után való méricskézés a gyerkőcnek, hogy akkor most mennyit evett, hogy biztos jól lakott, vagy nem. Persze ennek is megvan a nyomás része, hogy ugye jönnek az orvosi mérések, hogy akkor mekkora a gyerek, nőtt, nem nőtt, mennyit nőtt, hány centi, hány kiló. De hogy attól függetlenül szerintem nem kellene ekkora nyomást rakni az anyukákra, vagy hogy ez annyira nem fontos információ, mert hogy ha nem fejlődik egy gyerek, akkor úgy is látszódik rajta
szerintem az anya is észre fogja venni, nagy valószínűséggel, de hogy akkor a kontroll, akár Magyarországról beszélünk, akár itt, mindenképpen ellenőrzik az anyát is, meg a gyereket is folyamatosan. Ugye itt is a Hebamme ugye kimegy, nálunk ugye itt Svájcban ez a verzió van, Magyarországon meg ugye be kell vinni a védőnőhöz, és ott ellenőrzik ezeket a dolgokat, úgyhogy akkora óriási problémát nem tudunk elkövetni. De ez biztos, hogy így van, hogy nagyon nagy stresszt ad az anyáknak. Rögtön szerintem a rá szakadt felelősség, hogy életbe kell tartanom ezt a gyereket, és most ugye, ha nem eszik eleget, akkor mi lesz velünk. Ez az első, ami itt is szembe jön. Szoptatásilag még én azt így hozzáfűzném, hogy szoptatásoknak a száma. Az a nagyon fontos abban, hogy termelődjön a tej, nem pedig bármiféle készítmény, vagy hát én is ittam mindent, meg ettem mindenféle teát, meg mindenféle, ami azt mondták, hogy ez fog segíteni. Valamennyit tudnak, valamennyit akár egy illóolajos kenegetés, akár bizonyos teáknak a fogyasztása tud segíteni, viszont az, ami tényleg termeli a tejet, az a kisbaba lesz. És a jó merrehelyezés, a technikailag, hogy jól tud szopizni, és utána meg már csak az, hogy éjjel-nappal tud-e. És azt sokan nem is tudják, hogy az éjszakai szoptatás például a napi tejmennyiségre óriási hatással van, főleg ugye az első pár hónapban is, de aztán ugye, amikor a baba napközben már kevesebbet szopizik, mert mondjuk érdekli a világ, ez a mondjuk 3 hónapos kor körül, ahogy elkezdi felfedezni a világot, akkor nagyon sokszor előfordul, hogy napközben kevesebbet szeretnek. És akkor ezt se pótolják be. És este valamilyen oknál fogva ez mondjuk korlátozva van, vagy azt gondoljuk, hogy nem jó, akkor a tejmennyisége itt is tud csökkenni, és ez ugye a nappali tejmennyiségre is hatással lesz, vagy hát az egész napira úgymond. És aztán ez egy ördögi kör, hogy akkor éhes a gyerek, de nincs annyi tej, de nem rakjuk cicire bármi miatt, és akkor egyre kevesebb lesz a tejcsi, és akkor jön a tápszer, mert kell pótlás, mert a gyerek ordítani fog, hogy éhes, hát ugye valamit csinálni kell vele, és ilyenkor szoktak bejönni ebbe ugye az első pár hónapban, vagy a tápszer adása például, vagy pedig ilyen 4-5 hónapos kor körül már a hozzátáplálást az orvosok föl szokták ajánlani, ami szintén amúgy az ajánlás az, hogy igazából ez akár 8-9 hónapos korig is teljesen normális, ha baba csak cicizik, szopik, akár 1 éves korig is, ez is teljesen gyereke válogatja, és hogy nem fog kevesebb táplálékhoz jutni azért, mert nem eszik mondjuk szilárdértet, de ha túl korán kezdjük, akkor meg az emésztőrendszer még nem biztos, hogy készen van erre, és ma már az ajánlás az, hogy ez a 6 hónapos kort legalább várjuk meg a hozzátáplálással, és attól sem fog jobbat aludni a gyerkőt, hogyha megtömjük este, mert én például ezt csináltam a Emilyvel, a kislányommal az elsőnél, mert ezt is mondták, hogy akkor majd biztos többet fog aludni, meg jobbat, hogyha este jól beetetjük valami, hát én nem is tudom, valamilyen pépet adtam még neki az elején, este nem is tudom, 5-6 óra körül, ugye, amit így az első étkezéseknél lehet kínálni a babának. Hát én vártam a csodát tőle, de aztán nem jött. És itt tök jó, hogy mondtad ezt az alvást, mert ugye alvástanácsadó is vagy, ami egy nagyon-nagyon érdekes dolog, mert hát nyilván minden gyerek más, minden család más, mindenhol más dolgok történnek, amik egyébként ugye ingerlik a kisbabát, azon kívül, hogy ugye rengeteget fejlődik nagyon rövid idő alatt. Mik a tapasztalataid? Nagyon sok anyukával tartod a kapcsolatot. Mennyire bajlódnak az anyukák az alvással? És melyik időszakban a legtöbbet? Tehát, hogy megszületik a kisbaba, van, aki azt mondja, hogy hát az enyém az átalussza az egész éjszakát, aztán jön 4 hónaposan egy alvási regresszió, és bum, elvágták. Nálam például ez volt. De hogy így mik az általános tapasztalataid? Mennyiben kérik a tanácsadásodat ebben? Hát szerintem az egyik legnagyobb a fogzás után, vagy előtt, nem is tudom, hogy melyiket rakjam előrébb, vagy hátrébb, de a másik kardinális kérdés mindig ez az alvás szokott lenni, hogy alszik-e eleget, mert sokat ébred. Az anyuka ugye kialvatlan, nem vagyunk ehhez hozzászokva, a mi szervezetünk teljesen máshogy működik, mint a babáé, és a babának úgymond fontos, hát a legtöbbnek. De ahogy mondtad, ez családonként, gyerekenként, gyerek temperamentumán is nagyon sok múlik, és változik. Ez is amúgy a szüléstől kezdve folyamatosan ez tud változni. Szóval a gyerekeknél az alvás az egy kardinális pont, hogy nagyon
máshogy alszanak gyerekek, van, akik ugye átalusszák az éjszakát már a szüléstől kezdve, vagy akár a kórházban, és ahogy mondtad is az első időszakban, vannak babák, akik tök jól alszanak, és aztán az első pár hónapban ez így megborul, és sokat ébredhetnek éjszaka, és ez aztán megmaradhat egészen akár a 2-3 éves korig is. Ami egyrészt bizonyos szintig normális, de valamennyit tudunk ezen módosítani. Ez mindenképpen a gyerek temperamentumán is múlik, hogy milyen módszereket lehet alkalmazni. Én, amit szoktam, ugye átnézzük a napirendet, átnézzük azt, hogy min lehet esetleg módosítani, mert néha lehet, hogy napközben alszik túl sokat a baba, és ez miatt nem tud már éjszaka annyit aludni, mert hogy nem az számít, hogy összesen mennyit alszik a baba, de hogy az nem számít, hogy most napközben 2 óra hosszákat kell neki minden egyes alvásnál aludnia például, mert nagyon sokan azt gondolják, hogy ugye fejlődő idegrendszer, nagyon fontos, hogy kipihenje magát és aludjon a baba, és akkor majd este is jobban fog aludni. Hát az igazság az, hogy egy része ennek igaz, hogy persze ne várjuk meg a babát, amíg aztán teljesen kimerül, mert hogy ez is okozhatja azt, hogy aztán nehezebben tud elaludni, vagy mondjuk többet ébred éjszaka. Szóval ezt az arany középutat kellene megtalálni, ugye a napirendben is, hogy mi az, ami a babának jó és működik, és vannak, akik ugye mondjuk hamar kezdik altatni, és az miatt húzódik el esetleg az altatás, hogy a baba igazából még nem is annyira álmos, csak az anyuka gondolja, hogy na most már aludni kellene. Azért bólogatok ennyire. Hát mert az elején, így ahogy most beszéltük ezzel a dúlasággal, meg az anyaság, ez egy óriási tanulás. Szóval ez az a dolog, amire senki nem készít föl, nincsen iskola, nincsen továbbképzés, és ezért mondtam azt, hogy én ezt a dúlai támogatást én így receptre írnám mindenkinek, minden édesanyának, aki szülni készül, már előre. Szóval én azt szoktam mondani, hogy ezerszer jobb úgy gyereket vállalni, hogy az ember fel van erre készülve, legalább valamennyire. Ha nem is lehet ugye teljesen, de legalább valamennyire tisztában van, és nekem a szoptatás támogatás, meg ez az alvás támogatása is pontos, hogy ugye ez a dolog, hogyha nekem akkor, amikor a lányom 3 hónapos volt, óriási kálvária volt vele az, hogy nem akart aludni, nem úgy, nem annyit, neki az idegrendszerében már az, hogy vendégek jöttek, vagy valahol voltunk, túltelidődött, és ettől nem tudtam elaltatni. És hogy nagyon sokat szenvedtem, mire aztán rátaláltunk a megoldásra, meg akinél én tanultam, Szandi, őt kerestem meg akkor, és amit őtől hallottam, az igazából az erőmbe emelés volt, az, hogy tudni fogom, az, hogy hangolódjak rá, és érezni fogom, hogy nekünk mi lesz, ami működik, és hogy én ezt is próbálom továbbvinni az anyukáknak, hogy én nem fogom megmondani senkinek, hogy kell ezt csinálni, hanem megbeszéljük, hogy az ő családjuk dinamikában mi fog beleférni. Belefér az, hogy együtt alszanak, vagy külön alszanak, hogy ők mit szeretnének igazából, és igyekszem abba támogatni őket, mert hogy nincsen egy igaz út. Nincs olyan, hogy mindenkinek ugyanaz fog működni, és gyerekenként is ezt szerintem pontosan tudjuk, hogy nekem 2 van, mind a 2 tök más, hogy ahány barátnőm van, is látom, hogy tényleg minden gyerek más, és ez nem csak egy közhely, hanem ez tényleg így van, mint ahogy a temperamentumuk, meg az alvásigényük. A lányom például most 8-9 éves, ő még a mai napig alszik este 8-9 órától, reggel, hát van, hogy 6-7 között kell, de simán alszik 7 óráig is. És hogy ugye az ő korosztályban nagyon sokan már 10-kor alszanak el este. Szóval, hogy sokan ugye néznek rám nagy szemmel, hogy ő miért altatom ilyen korán. Hát azért, mert látom rajta, hogy ha 1-2 napig ő 10 órakor alszik el este, akkor olyan nyűgös, hisztis, hát mondjuk úgy, hogy nem túl kedves velem, napközben nem csak velem, hanem a többséggel. És akkor pontosan tudom, hogy az egyik problémája ez, hogy vagy a suli miatt fáradt már annyira, vagy hogyha tudom, hogy mondjuk valami miatt pár este tovább maradunk fönn, vagy marad ő fönt bármi miatt, akkor nála ez ezt okozza például, hogy nyűgös napközben, és ő már azért nem kisbaba. És hogy nálunk ez az alvás mizéria, mondom, ott kezdődött, ahol ő megszületett, szóval nekünk ez így végig kísérte az egészet, hogy én nagyon figyelek arra, hogy ő mikor alszik, mert hogy nálunk ezt okozza. Szóval én meg ezt így nem szeretem, hogy tiszta nyűg az egész nap, és nem bírjuk elviselni egymást, és akkor inkább aludjon időbe.
Én ezt vallom legalábbis nálunk, hogy ez a Igen. működőképes. Hát az alvás az egy kardinális dolog, nem csak a gyerekeknél, a felnőtteknél is, de a gyerekeknél talán még inkább azért, mert ugye ők egy fejlődő szervezet, és nagyon sok mindennel kell megbirkózniuk, bár ez nem is látszik, de az a fejlődés, amit ők átélnek, nekik muszáj valahogy regenerálódni, és ugye ezt az alváson keresztül fogják elérni. Mit gondolsz arról, hogyha azt mondja egy anyuka, hogy de hát ő nem álmos? Ezt honnan tudjuk mi eldönteni, hogy álmos-e a gyerekünk, vagy nem? És akkor most egy ilyen csecsemőre gondolok egyébként. Mert hogy van, amikor már azt a pontot elérjük, hogy túlpörög, nem az látszik rajta, hogy álmos, Hát akkor viszont már nem. fáradt. Igen, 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 igen. Igen. Tehát, hogy ez itt a balanszot, ezt hogy lehet megtalálni? Hát az igazság az, hogy mikor megkeresnek valamilyen problémával, akkor mindig én az egész napot átnézzük. Szóval, hogy mikor szokott kelni, hogy néz ki, ugye van-e bármiféle probléma, betegség, fogzás, bármi. Mert hogy például az is lehet egy gyereknek, hogy az miatt nem alszik el könnyen, mondjuk te próbálod altatni, de nem tudod elaltatni, mert hogy fáj a foga, és hogy hát mondjuk hát akkor nem is, még ha nagyon-nagyon fáradt lesz és el tudod altatni, is föl fog ébredni nem sokára, ugye? És hogy próbálom ezeket ugye körbejárni, amik ugye kérdések, a napi rend és az, hogy bármi okozhatja azt, hogy nyűgös, és az, hogyha már például az első alvási jelek, ez is én azt gondolom, hogy gyerekenként teljesen más. És én például mindig néztem az időt is, hogy ugye tudom, hogy körülbelül mennyit tud fent lenni, hogy mennyit alszik éppen, ugye ez is attól függ, hogy a csecsemőnek most melyik korszakát nézzük, amikor még 3 alszik, vagy 4 alszik, vagy 5, vagy ugye ez is életkoronként nagyon-nagyon más gyerekeknél, hogy kinek mi működik. Van, amikor az működik, hogy ugye el kell hagyni egy alvást, van, amikor napirenden való módosítás működik, vagy az sem ördögtől való, hogyha fel van keltve a gyerkőc, és nem alszik napközben túl sokat, mert hogy hozzá kell neki alkalmazkodni, ugye előbb-utóbb nem fog aludni napközben, és itt Svájcban eleve ugye így van az óvoda és az iskola rendszer is, mert jó, most itt legfőképpen az óvoda jellemző, hogy ugye Magyarországon altatják a gyerekeket délután az óvodában. Itt meg ugye nincs ilyen, aki kisbaba vagy kisgyerek, attól függ, hogy spírgruppéről beszélünk, akkor megvan a lehetősége, hogy pihenhessen, vagy elvonuljon, vagy aki álmos, az akár elviszik aludni jó esetben, de nem mindenhol. Például ezt is hallottam, hogy nem mindenhol foglalkoznak vele. Meg ugye az óvoda is olyan, hogy ugye délben hazajönnek a gyerekek, és mire megeteted és visszaküldenéd, az olyan 1:30 körül kezdődik, ugye átlagban mindenhol a délutáni etapja az oktatási rendszernek, és hogy addig egyik gyerek se fog aludni. Szóval itt már nálunk ugye ez a délutáni alvás, és nem csak nálunk, a tanulmányokban Szanditól hallottuk, hogy nagyon sok országban nem jellemző ez a délutáni altatás. Hát a napközbeni alvások nagyba rá fogják nyomni a bélyegét arra, hogy este mikor lesz álmos, és az, hogy mikor fogod tudni ugye elaltatni. Ugye Magyarországon nagyon sok olyan tapasztalok, meg nagyon sokat keresnek meg ezzel, hogy ugye nagyon későn alszik el este. És ugye ez egyik oka például ez szokott lenni, hogy a délutáni alvás miatt egy 3, 4, 5, 6 éves gyereknek, ez is attól függ, ugye gyerektől is függ, hogy mennyi alvásigénye van. Van, akinek már 2-3 évesen sincs, és ez is teljesen oké, hogy nem szeretne aludni délután. Például az én lányom is ilyen volt, hogy ő például délután nem, de viszont este meg korábban feküdt le. Viszont azok a gyerekek, akik alszanak délután, náluk viszont az lesz, hogy este 10-11, de van, aki éjfélkor lesz elég álmos ahhoz, hogy elaludjon. És ez az elég álmos, ez a szemdörzsölés, az ásítozás, ez már egy késői jel. És azért szoktam mondani, hogy nem, ez így nagyon nehéz kiszúrni a gyereken, hogy na most mikor álmos ennyire, és azért szoktam azt mondani, hogy nézzük egy kicsit az időt is, megnézzük meg a gyereket, hogy ugye mennyit tud fent lenni, és mi következménye lesz annak, hogy tovább van fent fél órát, vagy nem. Tanácsot azt szoktuk adni, hogy 4 óránként kell naponta arrébb csúsztatni, ha bárhol módosítani szeretnénk, akkor az célszerű, és akár föl lehet kelteni a gyerkőcöt a délelőtti, délutáni alvásából is, azért, hogy az este mondjuk ne csúszson el, ez nem probléma. Még probléma szokott lenni, mondjuk a kocsiba tudod, nagyon álmos már is menni kell valahova, és elalszik a gyerek 4-5 órakor. De nincs alvásidő.
ugye? Igen. Így van, igen, igen. Na hát ez is okozza azt, hogy akkor ugye akkor meg van borulva, de általában ezek ilyen egy alkalmas dolgok, és ezt úgy könnyen kiheverjük. Ki könnyebben, ki nem, Hát igen, meg de hogyha egy gyermeknek gondolom napirendje van, és be van keretezve az, hogy akkor reggel fix időpontban kell, fix időpontban alszik, délután mondjuk ebéd után, és akkor utána attól függetlenül, hogy mennyit alszik, vagy függően, mikor alszik el este, de az is úgy nagyjából fix, meg megvan az esti rutin, hogy tudja, hogy miután következik alvás. Gondolom ezek így, hogy mondjam, beszabályozzák a napját, tehát adnak neki egy keretet, hogy ne lengjen ki mondjuk ilyen autós alvásokra egy idő után. Ugye, így hát van. Hát egy idő után nyilván egy igen. éves kor alatti gyerektől ezt nem várhatjuk el, de hogy utána már azért ezt lehet finomítani. Így van, igen, igen, igen. Hát a kocsiban, hát a gyerekek a legjobban, amivel tudnak aludni, az a folyótej, és ez lehet a cumis üveg, lehet az ugye a szoptatás, meg a mozgás. Ez a kettő az, ami a varázsszere a gyerekeknek arra, hogy elaludjanak, és ez az autó is például ugye ezt hivatott támogatni, hogy ugye megy a mozgás folyamatosan, meg a duruzsolás, Igen. egy kis hang, ami az anyaméh zajára emlékezteti őket, meg hát igazából a felnőttek is elalszanak sokan, vonaton, autóba ez a monoton hangban sokkal könnyebben még akár a felnőttek is elalszanak, ha nem is mindenki, de jellemző az, hogy elálmosodunk az autóba mi is felnőttek, ha többet kell utazni például. És ez a gyerekekkel is ugyanígy vonatkozik. Igen? Mondja csak. Ja, semmi. Igen, azt akartam kérdezni, hogy ugye saját tapasztalatod alapján kezdted el ezt az alvás tanácsadást, meg Igen. ezt az egész gyakorlatilag missziót, hogy te segíts ugye az anyáknak. Kérlek, mesélj erről egy picit bővebben, hogy mióta élsz itt Svájcban, hány anyukával tartod a kapcsolatot, esetleg ők online is fel tudják-e venni veled a kapcsolatot, mert szerintem ez nagyon fontos lenne neki. Uh-huh. Hát már több mint 10 éve jöttem ki, hát akkor még párom, most már férjem után. Ő így dolgozott Svájcban, és hát ugye, mint szerintem legtöbben szerintem így vagyunk vele, hogy valaki után kiköltözik Igen. ugye Svájcba, és általában mi vagyunk a nők, akik utólag jönnek. És mi még gyerekek előtt, és pár év után aztán ugye mi is gyermeket szerettünk volna, és ugye így szültem mind a 2 gyerkőcünket Svájcban, úgyhogy nekem így tapasztalatom a svájci rendszerrel van ezzel kapcsolatosan, hogy itt hogy működnek a szülések, és nekem ez a gyerekes szülő, szoptatás, anyai kálváriák vezettek oda, hogy megéred bennem az, hogy én nagyon szeretném az anyákat támogatni, mert hogy ez egy rohadt nehéz dolog anyának lenni, a sok elvárással, a sok feladattal, a folyamatos agyalással, a folyamatos készenléttel a fejben. És itt Svájcban szerintem az a másik nehéz, amit én hallok és tapasztalatok az anyukáktól, hogy nem csak én élem ezt így meg. Persze nem mindenki, hozzáteszem, mert tudom, hogy nem mindenki, ilyet is hallottam, de hogy egyedül vagyunk ezzel az egésszel, ami ez az oldjál meg mindent. És ugye a svájci rendszer ez arról szól, hogy ugye az anyukáknak 3 hónap után vissza is kellene menni dolgozni, és maga az egész rendszer úgy van kialakítva, aki nem dolgozik, ne is egyék, én ezt szoktam rá mondani. Teljesen jogosan. Igen, Mondod igen. ezt, igen. Úgyhogy ez így nagyon nehéz a férfiak tekintetében is, a nők tekintetében is, hogy az első pár év, ha valaki gyereket szeretne, ott ez erről szól, hogy nagyon át kell gondolni az anyagiakat is például, meg hogy mi fog beleférni, mi nem, akkor ki hogy fog dolgozni, mikor fog visszamenni, mikor nem, meg meddig fog otthon maradni a babával. Úgyhogy ez a kálvária, ahogy én ugye lányommal az alvással megismerkedtünk, ott én a doTERRA-olajokkal találkoztam, és azóta mi beépítettük úgymond az életünkbe, szóval mi nagyon-nagyon sokat köszönhetünk nekik, hogy a gyerekek az összes betegséget ezzel kezelgetjük, a köhögés, a megfázás, a nyűglődés, az alvás, meg egy csomó minden más, amiben aztán nagyon sok más anyukának a támogatását elkezdtem. Most már ugye mint Aroma Mami néven van egy Facebook oldalam, Facebook csoport, ahol segítem őket. Most már egy ilyen 200 fős kis közösségünk van, amit nem csak én, hanem több más anyukával együtt karöltve. És nekem itt jött ez az anyukák támogatása, hogy ővelük látva azt, hogy ugyanazok a problémákon megyünk keresztül, mint én, a legtöbben. És itt a csapatban
nem csak svájci anyukák vannak, hanem magyarok is, úgyhogy természetesen online is jelen vagyok és elérhető vagyok mindenkinek. És az alvástámogatás is ugyanez, hogy ugye általában egy telefonbeszélgetésben ezt meg tudjuk oldani teljes mértékben. A szoptatás támogatás már egy másik kérdés, mert ott nem mindig tudom, ugye, bár egy videótelefonban azért sok minden kiderül, de hogyha szükséges, akkor meg nagyon szívesen segítek abba, hogy akár Magyarországon, ugye, ha valaki onnan keres meg, akkor kapjon támogatást úgy, hogy el tud menni egy tanácsadóhoz, aki meg tudja nézni, ha olyan jellegű problémájuk van. Úgyhogy nekem ez az anyák támogatása az innen indult, és aztán így egyre mélyebb. Ja igen, 200 fős a csoportotok, ott mindegyik anyukával te foglalkoztál, és akkor így mindig vannak új belépők, vagy most így hány anyukával vagy kapcsolatban? Hát egy doterás berkeken belül ez itt arról szól, hogy nem csak én, hanem más anyukákkal együtt, szóval ez úgymond egy csapatmunka. Hát van egy Facebook csoportunk, az több száz fős, az nem csak 200. Most de hogy itt van, akinek ugye van saját fiókja, az a 200 fő. Van, akiknek meg csak ők vásárolnak, és nem szeretnének úgymond saját fiókot, hogy erre is van lehetőség, és hát így a csapatunk az azért több száz főre tehető. Azon kívül nagyon sok doterás is keresett meg az évek alatt, mert hogy elkezdtem támogatni azokat is, ugye, akik nem úgymond az én csapatom tagjai, de viszont szívemben viselem az anyákat, meg a gyerekeket is, és nálam a doTERRA is egy ilyen, hogy azt viszont nem szeretném, hogy rossz tanácsokkal, vagy valami problémát okozzunk, mert hogy attól függetlenül, hogy ugye ezek illóolajok, ha valaki esetleg nem tudja, ezek az illóolajok, ezek ugye gyógyításra is valók, amit ugye az európai szabály miatt ugye ezt így nem tehetjük meg, hogy így reklámozzuk, viszont ezek a készítmények, megvan a szabálya, hogy kell használni, megvannak a protokollok, megvan a higítás olyan, egy újszülöttnek, egy babának, egy idős nőnek, egy kutyának, mit szabad, macskának, és ha valakinek nincsen segítsége, akkor nagyon el tud veszni ebben az erdőben, mert hogy nagyon-nagyon fontos az, főleg ahhoz, hogy működőképes legyen, szóval, hogy azt a segítséget, amit a doTERRA tud nyújtani, azt ki tudjuk használni. Ahhoz én azt szoktam mondani, hogy nem az olaj nem működik, hanem sajnos a tanács nem jó, amit valaki kapott, ha így van. Meg nagyon fontos, ezt most itt meg is ragadnám az alkalmat, hogy nagyon fontos az orvos is, hogy megnézze, hogy itt nem arról van szó, hogy akkor mi nem járunk orvoshoz, vagy gyógyszer ellenesek lennénk, vagy bármi, mert hogy ez egy támogató lehetőség. Ki lehet váltani bizonyos gyógyszereket, de hogy azért vannak azok a problémák, amikor mindenképpen fontos, hogy megnézze egy orvos, vagy legyen egy támogatása ebbe. Szóval ezt nagyon sokan azt gondolják, hogy gyógyszer ellen megyünk, de hogy nem, mert azért az is fontos, és megvan a helye. Igen. A doTERRA-nak is, mint nekem is, ugye, hogy megtanultam, a cél az, hogy ezeket a vény nélkül kapható gyógyszereket például ki tud váltani, amit az orvos is mondjuk egy köhögésre vagy egy orrfolyásra nagyon nem tudsz mit csinálni a gyerekkel. És egy éjszaka, amikor nem alszol csak azért, mert folyik az orra, akkor azért elég nyűkös éjszakákat lehet átélni, és erre például a doTERRA ők egy tök jó lehetőség, mert egy-két alkalom párkenegetés, ez attól függ, hogy ugye mennyire beteg a gyerkőc, meg éppen milyen vírusbaciról beszélünk, de akár pár nap alatt ki lehet kezelgetni egy orrfolyást, például ezekkel a készítményekkel, úgyhogy én ezért nagyon szeretem, nagyon sok pozitív tapasztalat van, és a mai napig olyan történetek, ami szívet melengető, és aztán persze ebben sokkal több is van, hogy a komolyabb betegségeket is lehet velük gyógyítani, de én ilyenkor mindig a csapaton belül is azt szoktam mondani, hogy keressünk meg szakembert, aromaterapeutát, aki van telefonszám, meg segítség, hogy kikhez fordulhatunk, és ő hozzájuk szoktunk menni segítségért. Ha már rossz tanácsokat említettél, akkor még a szoptatásra, illetve az alvásra visszatérve, azért az anyukák kapnak ilyen-olyan tanácsokat, ugye? És nem feltétlenül szakembertől, mint mondjuk tőled, hanem mondjuk nagymamától, másik ágon nagymamától, barátnőktől, stb. És hát ilyenkor azért előfordul, hogy mondjuk a nagymama azt mondja, hogy hát minek foglalkozol te ilyennel, te is elaludtál úgy, ahogy. Akkor a te gyereked miért ne aludna? Na mi ezzel a probléma?
Hát igen, ez is egy nagyon széles paletta, és ahogy mondod, nagyon-nagyon sok elvárás és kéretlen tanács van, amit szoktunk kapni. Meg itt akár csak arról is beszélhetünk, hogy például nálam hosszan szoptattam mind a két gyerkőcöt, és nagyon sokan erre is ugye kérdően néznek, hogy miért. És már akár megítélően válaszolnak, hogy hát éhen fog halni, meg hogy nem kap enni, meg hogy miért teszem ezt a szegény gyerekkel, hogy nem választom be saját magamról, amikor ez nem az én választásom csak. Természetesen egy közös megállapodás, mindenképpen a szoptatás is, az anya is fontos szerepe ennek, hogy ő ezt meddig bírja vállalni, és meddig nem, és mikor szeretné ezt abba hagyni, és nem csak a gyerek a mérvadó, szóval az anyának nem kell feláldozni a saját magát a szoptatás oltárán igazából. Ez mindig kettőn áll a vásár, hogy kinek mi fér bele. A tanácsok meg ez az erősödjön a tüdeje, mert hagyjuk sírni, ez is egy kedvenc számomra. Szörnyű. De hogy millió egyet lehetne. Hát ezek azért jók, hogy az anyukat még jobban érezze magát így a gyermekhágyas időszakban a terehormonokkal, és próbáljon megfelelni az amúgy is szerintem nagyon-nagyon sok elvárásnak, ami van, és nagyon sok a mi fejünkben van, azért azt tegyük hozzá, hogy nem is feltétlenül a környezetből, hanem amit olvassuk a sok posztot a Facebookról, a mindenhonnan ömlik, hogy egy anyának játszanod kéne a gyerekkel, de menjél dolgozni, de legyél egy csodaszép, és ne legyél fáradt, és miért vagy fáradt, mikor Igen. otthon voltál egész nap. Millió egy megfelelésnek kellene megfelelnünk, úgyhogy ezt én azt szoktam mondani, hogy engedjük el. Igazából ez a legjobb maga a fülünk mellett, aki egy kicsit erősebb habitus, az nyugodtan oda is mondhatja, hogy köszönöm szépen a tanácsot, de majd én tudom, és nem kérek belőle. Mert hogy én azt gondolom, hogy a nemetmondás is egy olyan dolog, amit sok anyának, köztük én is, be kell, hogy tanuljak, meg kell, hogy tanuljunk Muszáj, igen. folyamatosan a gyerek mellett is, igen, meg ezek a tanácsok mellett is. Mert hogy így egy anya simán föl tudjuk áldozni az egész életünket a gyerek oltárán, és amikor meg ugye szoktuk ilyeneket hallani, és aztán meg nagyobb lesz a gyerek, akkor meghalljuk, hogy esetleg olyat mondanak neki, hogy tehát én ezt tettem, érted, meg azt is tettem, meg ezt is, meg mit be nem vállaltam. Amikor nem biztos, hogy mondjuk kérte, főleg kisgyerekként nem biztos, hogy kérik ezt a támogatást, ugye? Hát, igen. És van az a De része talán már ez természetesen. igen, talán már ez a mostani generációra annyira nem jellemző, hogy ilyeneket mondunk a gyereknek. Lehet, hogy ez az Hát idősebbre. igen, hát bízom benne én is, igen, hogy már nem. De hogy azért lehet ilyeneket hallani, hogy nagyon sok féle mondat van, ami az anyukákat megtalálja ilyenkor. Szerintem itt a legerősebb az, hogy saját magunk legyen egy önbizalmunk, hogy mi jól csináljuk. Nekünk ez működik, és hogyha a babának meg nekem működik, akkor köszönjük szépen, nem kérünk több hozzászólást. Talán ez az, ami a legfontosabb szerintem. Meg lehet hallgatni, meg ez is attól függ, hogy most ez építő jellegű vagy nem, de a túl sok tanács is lehet például olyan, aki mondjuk nem szeretne szoptatni, és olyan tanácsokkal látjuk el, ami pont ugye azt támogatná, hogy jó, de hát csak kéne eddig, meg csak kéne fél éves, csak kéne az 1 éves koráig szoptatni. Hát mindenkinek hagyjuk meg azt a választási lehetőséget, hogy az ő életük, az ő családjuk, és akkor eldöntik. És ez ugyanez az alvásra is igaz, hogy ott is nagyon sok tanács jöhet be, akár Facebook csoportok, anyukás csoportok, és stb. Én nem szeretem úgymond ráelőltetni a saját nézőpontjait másokra, vagy hát igyekszem. Aztán nem mondom azt, hogy nekem is nem volt ilyen az életemben, de a dúlaság alatt azért erre nagyon sokat gyakoroltuk ezt, hogy tudjunk úgy dúlák maradni, meg kimaradni, meg akár az alvás tanácsadás is ugyanez a történet, hogy a mi családunk teljesen más dinamikával működik, de attól én mondjuk a különalvást is, mi együtt alszunk gyerekekkel, de hogy a különalvást is tudjam támogatni, úgy, hogy az anyukának ez fontos, és ahogy Hát ő igen, szeretné. talán ezt kellene helyre rakni fejekben egyébként, hogy persze meghallgatsz bármit, meg bármilyen sztorit, legyen az barátnő, családtagod, bárki, de hogy egyébként meg ez az én magánszférám. Tehát, hogy itt nem az működik, ami nálad működik, és jövőre sem az fog működni, ami nálad most működik. Hiába idősebb a gyereked, teljesen mások a gyerekek, igen. Igen, hát ez egy óriási igazság, az biztos, hogy így van. Mert hogy nincsen két egyforma se család, se gyerek, se anya, se apa. És akkor nézzük az apa-anya kapcsolatban is, hogy ott is teljesen más fog kialakulni.
Meg ott is, Igen, ugye, igen. mikor gyereket vállalunk, aztán jönnek azok a dolgok, hogy legalábbis nálam így volt, hogy bizonyos dolgokat meg biztos nem fogok csinálni, és aztán anyaként csak csinálom én is. Egyik-másik dolgot, Ja, amit hát azt igen, ez gondoltam, hogy bekapcsoltak azok a programok, amik azt gondoltam, hogy majd nálam biztos nem fognak, és aztán igen, én csak... ezt úgy hívom, hogy vannak, vagy voltak elveid, aztán anya lettél, és akkor így Így, köszi. ahogy mondod. Igen, így, ahogy mondod. Igen. Hát én köszönöm szépen, hogy itt voltál, Edith. Szerintem nagyon sok hasznos információt tudtál átadni az anyukáknak, és mindenképpen minden elérhetőségedet fel fogjuk majd tüntetni. Köszönöm szépen én is a meghívást, meg a lehetőséget is. Köszönöm. Edith elérhetőségeit megtaláljátok a leírásban, és a weboldalán is nagyon sok hasznos információt találtok a tevékenységével kapcsolatosan. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, lájkoljatok, és csatlakozzatok közösségünkhöz a Facebook oldalon. Én köszönöm, hogy itt voltatok, jövő héten találkozunk.